Manapság már egyre gyakoribb, hogy a fiatalok külföldön telepednek le, ott alapítanak családot. Amennyiben valaki tartósan az adott országban marad, előfordulhat, hogy háttérbe szorul az anyanyelv, amely az illető beszédén is hallható, és létrejön az akcentus. A jelenségről Fazekas Lászlóval, az EGRI Oxford nyelviskola ügyvezető igazgatójával beszélgettünk. Sok szeretettel köszöntjük. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát milyen gyakori ez a jelenség, amit az előbb is említettem, hogy ugye külföldön telepednek le, ott élnek sokáig, és hát létrejön ez a probléma, hogy tulajdonképpen majdnem elfelejtik az anyanyelvüket az emberek. Igen, azt gondolom nagyon érdekes téma, és tényleg érdekfeszítő, mert bizony azt látjuk, hogy szinte már nincs olyan család, ahonnan esetleg egy gyermek akár hosszabb, rövidebb időre külföldre ne kerülne ki. Divat lett. Szinte divat lett. Van egyfajta kényszer is bizonyára, illetve egy kíváncsiság. Jó magam is 4-5 évig külföldön éltem, nagyon sokat utaztam, és tényleg azt láttam, hogy valahogy érdekes módon a kínaiak ugye kínai város negyedekbe tömörülnek. Tehát ugye Chinatown. És a lengyelek együtt dolgoznak egy munkahelyen, egy házat bérelnek, és így tovább. A brazilok, kolumbiaiak, és lehetne sorolni. Mind-mind valahol közösségekbe tömörülnek. Mi magyarok úgy szeretünk ilyen magányos farkasok lenni odaként. Lehet, hogy egy kicsit talán kevesebbet is segítünk egymásnak, bár tényleg nagyon jó példákat tudnék erre mondani. Viszont való igaz, vannak fokozatok, ugye, hogy az ember éveket tölt kint külföldön. Először tényleg minden lépés, minden nap valamilyen szinten egy kultúrsok. Minél alacsonyabb szintű nyelvtudással megy ki valaki külföldre, annál jobban van egy beolvadási kényszer, és annál kevésbé őrizzük az igazi magyar identitásunkat, és minél magasabb szintű nyelvtudással megy ki valaki külföldre, érdekes módon akár évtizedekkel később is jobban megőrzi a saját anyanyelvét. Ugye lépésenként ezt nagyon sokan bizonyára alá tudják támasztani. Ugye először tényleg épül a nyelv, egyre könnyebb boldogulni, és azt mondják, hogy amikor az ember megbotlik, és már angolul káromkodik, már bocsánat, akkor az már egy... Vagy az egy már egy nyelven álmodik. Igen, és igen, ezt szeretem mondani, hogy amikor az első álmok az adott nyelven megtörténnek, na az már bizonyára egy olyan kellemes nyelvi szint, amivel már otthonosan tud az ember külföldön élni. Ugyanakkor gyönyörű ellenpéldákat látunk arra vonatkozóan, ugye múlt század elején, ugye kitántorgott Amerikában 1,5 millió emberünk, rengeteg kiválóság is ugye Magyarországról külföldre távozott. Azért láttuk a II. Világháború előtti utáni időszakot, azért az agyelszívás azért az USA felé nagyon erőteljes volt, és ugye biztos, hogy ismerős az a kifejezés, hogy a marslakók, hogy kik a marslakók? Hát kik a marslakók? Bizony azok a kiváló magyar Nobel-díjas tudósok, Szilárd Leótól kezdve, ugye lehetne sorolnom, Tellerede, és hát ha itt megemlítjük esetleg akár Neumann Jánost és így tovább. Tehát brilliáns elmék, és azért ha Tellerede verseit meghallgatjuk azt, hogy ő idős korában is milyen gyönyörűen és csodálatosan használta a saját anyanyelvét. Az azt gondolom, hogy tényleg csodálatos. Van az a jelenség, hogy minden ember életében előfordult már szerintem, hogy egy közeli barátja, ismerőse kimegy külföldre mondjuk egy hónapra, és úgy tér vissza, hogy mintha már törni a magyart, ezzel szeretne úgymond így menőzni. Igen. Azzal, hogy rám, hogy ragad a nyelv. De hogyan, biztos, hogyan lehet elkerülni azt, hogyha hazatérünk hosszabb idő után, ott kint mivel foglalkozzunk, hogy elpoljuk a saját anyanyelvünket? Igen, azért... Mindenki valahol a saját anyanyelvén tud igazából tökéletesen érzelmeket, tökéletesen hangulatokat, árnyalatokat és alkotásokat
teljesíteni, megvalósítani, kifejezni. Magyarán azt gondolom, hogy igazából, és tényleg tegnap felkészülve egy kicsit erre a beszélgetésre, komoly szakemberekkel is egyeztettem, és arról beszéltek, és ezt olyan jó volt hallanom, hogy bizony azért az anyanyelvet nem lehet elfelejteni. Olyan előfordulhat, hogy bizonyos modernebb és ugye újszerű kifejezéseket, slang, és ugye az új trendi kifejezéseket esetleg tényleg az ember kint nem tanulja meg, ami itt esetleg divatossá válik, és ha hazajön, akkor előfordulhat az, hogy ugye mivel folyamatosan akár angolul, akár más nyelveken, ha beszélünk külföldön, akkor előbb-utóbb azokra a szerkezetekre, azokra a fogalmazásokra, hogy rááll az ember elméje, és mikor hazajövünk, akkor lehet, hogy egy kicsit olyan furcsán rakjuk össze a szavakat. Ez teljesen természetes, általában egy-két hétig, és utána újra visszaolvadunk a sorban. Odakint lehet azzal mondjuk gyakorolni, hogy magyarul olvassunk, magyar videókat nézünk, magyar csatornákat, igen, és hogy igen, szinten tartsuk a tudásunkat. Igen, épp tegnap hallottam, hogy van, aki folyamatosan magyarul énekel odakint, és ez egy csodálatos dolog, ha valaki reggelenként, vagy akár a fürdőszobában gyönyörű magyar dolgokat énekel. Az imák nagyon sokat jelentenek bizonyára, tehát azok a vallási közösségek odakint, külföldön, ahol tényleg próbálják megőrizni a magyarságukat, és erre gyönyörű példákat látunk, tehát New Yorktól, Clevelandtől kezdve lehetne sorolni. Tehát ugye Toronto a második legnépesebb magyar város Budapest után. Tehát ugye nagyon sok érdekesség van a világban, de egy biztos, hogy azért két hét után nem túl, hogy mondjam, elegáns, nagyon külföldi akcentussal beszélni, ez inkább nem mosolyogtató talán. Igen, csak most nem is az akcentus, csak hogyha valaki mondjuk Magyarországon egy multicégnél dolgozik, és akkor a munkája mondjuk idegen nyelven történik, akkor az is előfordulhat, hogy mondjuk nem menőzik, csak mondjuk nem jut eszébe más, hogy az adott szó. Mert annyira megszokta már, hogy ebbe dolgozik, hogy egész nap ezt használja, és utána nem jut eszébe. Tehát mondjuk azt el tudom képzelni. Igen, ez teljesen jogos, és ugye egyre több külföldi kifejezés kerül azért a hétköznapi beszédbe, tehát már ugye nem a találkozókra megyünk, hanem a meetingekre és így tovább. Tehát azért céges berkek... már így beszélünk. Igen, céges berkeken belül ez azt gondolom, hogy természetes. Végül is mindenki érti. A nyelv az roppant gyorsan és roppant dinamikusan alakul, változik. Sajnos rengeteg nyelv eltűnik, ha nem is évről évre, de évtizedről évtizedre a világban. Van azért egy nagyon erőteljes globalizáció, és azért az angol fennhatóságú világ kezd azért csak-csak kialakulni, esetleg a franciák, talán a németek bánatára. Ugyanakkor azért tényleg rengeteg előnye van annak, hogy azért az angol világnyelv lett. Nevezetesen tényleg kultúrák tudnak jobban kommunikálni, jobban megérteni egymás gondolatait. És ugye most kinyílt a világ, tehát a fiataloknak ez egy elképesztő lehetőség. És tényleg magukba szívják a nyelvet, és ahogy egy külföldi családnál, itt is látjuk, hogy a kínai családnál a gyermek a közvetítő, a kis 6-7 éves gyönyörűen beszél kínaiul, gyönyörűen beszél magyarul, és hál' Istennek ő az, aki tud segíteni a családnál. Ez külföldön is, főleg a régebbi időkben azért ez megfigyelhető volt. Igen, csak hogy a családokról jutott eszembe, hogy ha valaki ugye külföldön él, és akkor ott lesznek gyerekei, de mondjuk az egyik szülő magyar, a másik pedig nem, akkor ugye felmerül a kérdés, hogy akkor a gyereket akkor milyen nyelven tanítsak nekem. Volt egy ismerősöm kint, amikor tanultam, hogy az apuka magyar volt, az anyuka francia, és akkor volt ugye Ausztriában a német az anyanyelvük ott. És akkor most melyiket válassza, a franciát vagy a magyart, mert ugye az adott ország nyelvén meg úgy élnek, tehát akkor itt ebben az esetben mit lehet tenni? És ők nem tanultak meg magyarul, ezek a gyerekek, hát a franciát választották. Igen, azért az igazi anyanyelv az csak-csak azt gondolom, vagy akár az édesapa nyelve azt gondolom, hogy aranyat ér, és mindenki megbánja. Azért azt tapasztaltam, tehát nekünk is a családban vannak, akik, ugye édesanyám felvidéki,
az ő nagynénje ugye Prágába került, gyönyörűen beszélt a németül, angolul, magyarul, csehül, de a magyarja az valami csodálatos volt. Nálam pár évvel idősebbek a gyermekei, ővelük nemrégiben találkoztunk, gyönyörűen el tudtunk beszélgetni, de azért keresgélték a szavakat, és hát bizony második generáció, hát lassan indultunk, de aztán bemelegedtünk. Viszont a gyermekeik, tinédzser gyermekeik megdöbbentő, nem tudtunk, és nagyon-nagyon szomorúak voltunk, nem tudtunk igazából magyarul szót érteni, és angolul pár szót váltva arról beszéltek, hogy pedig milyen jó lett volna, hogyha tényleg ezt a bonyolult. Érdemes nyelvet. Több nyelvű, több igen. anyanyelvű családban arra figyelni, igen. hogy a mindkét szülő anyanyelvét átadják a gyerekeknek. Bármennyire nehéz. Mert hiszen ők szivacsagyúak, ők befogadják mindkettőt. Így igaz. Nagyon sok olyan terület van a világban, ahol eleve kettő-három nyelvet automatikusan megtanulnak a gyermekek, ahogy felnövekednek, és igazából túl nagy probléma ez nem szokott lenni, hogy kivel, milyen nyelven beszéljenek, automatikusan váltanak a gyerekek, egy pici kis zavar lehet az elején, de tényleg az anyanyelv az valami nemes csoda, azt nem szabad bizonyára elhagyni. És hát visszatérve arra, hogy akkor hogyan lenne célszerű esetleg akár priorizálni, hát ezt nagyon nehéz. Talán tényleg a családoknak kell ezt eldönteni, de a szakemberek azt mondják, hogy azért az édesanyának nem kell mondjuk Angliában angolul beszélni a gyermekéhez, ő beszéljen magyarul a gyermekéhez. Úgyis angol környezetben van, esetleg az édesapa, hogyha külföldi, ő beszél a saját anyanyelvét a családba. És lehet, hogy tényleg két-három nyelvűek lesznek ezek a szerencsés gyermekek. De jó lett volna, erről már lecsúsztunk. Ugyanakkor az identitás az mindig nagy kérdés ilyenkor, hogy hova is tartozom. Azt is lehet szabályozni biztos időben, meg elcsípni, meg igen, odafigyelni erre igen, is. Igen. Hát köszönjük szépen. Itt volt. És köszönöm a lehetőséget. És köszönöm a szakértőknek, akik tegnap segítettek a rövid felkészülésre. Mi is köszönjük nekik így távolról. Köszönjük szépen.